Hellósztok! Veszi az arcom. Persze. Titkos vendég van a háttérben. Tatam! Sziasztok, én Vanilla 31 vagyok élőben. Minden videódban élőben beszélsz, Igen, úgyhogy ez élőben hülyeség beszélek volt. minden videóban. Nos, minek kell nekem ilyen? Fejben kell Hogy másoljál engemet? Na. Amit kell másolni? Hát engemet másolsz, mert van rajtam kendő. Na. Ez hazugság, ne higgyétek el nekem. Na, nem hazugság. Nem mutatom meg az arcomat. Jaj, de ez szép orra van. Teszi? Láttátok? Vagy szép. Na már. Sajnálom. Külön kiadás lesz ebből? Nem érdekel. Nekem mindegy. De úgy most leülök. Üljél le. De hol? Klasszikus fotó. Várjál, PC játék kell. Oké, mindjárt kiveheted az enyémet. A Falloutot vegyék ki. Anyád. A szép. Eközben a Superstar ezt csinálja. 3 elég lesz. Skype profilképen valahogy így néz ki. Valahogy. Dupla fotó! Ja. Csústok. Ó, bocsánat, de én úgy szeretem, ha majomkodunk. Hú, ne végre kapok levegőt. Majomkodás következik. Átmegyünk a másik szobába, de jó. Ez anyám. LOL. Majomkodunk. Oké, nekem Elnézést, magán. Szféra. Majomkodok. Felkapcsoljam a villanyt. Ja. Majom... Szobába lekapcsolom. Oké, és? Ó, mit akartam mondani? Lesz kaja tutoriál. Finom kajákkal. Egyszer. Valamikor. Cini-mini. Ó, ventilátor. Na, Elfújja a laptopot. Fúj! Egyébként ez csak viccből volt. De mindenki tudja. Nos. Ne nézzünk hülyének titeket. Ez nem volt szép tőle. Többet vártam volna. Dante. Jé! Bocsánat, Barni. Na. Áj. Olyan jó fúj, hogy hozzámegyek a ventilátorhoz. Nyáron mindenképp jól esik. De jó. Amikor 40 fok lesz, például holnap. Holnap 40 fok lesz. Aztán. Közvetítjük. Várjál, ez időjár. Következzék az időjárás jelentés. Várjál, én is benne leszek. Te mondod, hogy ha rosszat mondok. Következzék az időjárás jelentés. Holnap nagyon felhős idő lesz. Szakadhat az eső. Mindenki higgy el. 40 fokba szakad az eső. Jégeső lesz. Homokvihar. Napsütéses 40 fok várjátok, úgyhogy leromad az alsógatjátok. Hallottátok? Olyan sok jég fog esni, hogy lerovad az alsógatjátok. Ezt meg kell érteni. Nagyon sütni fog a nap. Mert hogy szivárvány legyen az esőből, meg a jégből. Vagy várj, És nagyon fúj a szél, nem tudok beszélni! Elviszi a hangomat. várj. Oké, most jön a fényjelentés. A Fiverr-ben. Ezt a belestem. Na. Holnap nagyon szeles idő lesz. Ne higgyétek el, ez csak a... Sajnálom, a közvetítés közben szól a hangom. Ez csupán illusztráció. Ugyan ventilátor, te is megérted ezt. Én kim vagyok a képben, akkor szabadon lehet látni az arcot. Tudjátok, mit csinált? Megmutassam. Nem éri meg. Nem éri meg. Sajnálom. Ez már fedetlen szoba. Akusztika. Scorpions. Ez jó? Azt hittem, skorpiók. Igen, skorpiók. A skorpiókra jut 3D-ben. eszembe. Ez nem 3D. Mit jelent az, hogy 3D? Pokémon. Első éven. Ott van VHS-en. Nem mondd már el az izéimat! Ez jó. Jó, én is szoktam nézni, de már nagyon régóta nem nézem. Már 7 éves koromban néztem csak utoljára. Miért beszélsz úgy, hogy kapkodsz? Ha tudom,
Ó, Pillanat. elfelejtettem. Ez inkább híradó lesz. Sziasztok. Nem. Várjál. Hülyéskedtem. Várjál, most hátrébb toljuk, így. Hogy vagy a pofánkot? Na, sziasztok! Nokedi Sándor. Dehogy is. Nem vagyok Nokedi Sándor. Na, Beszélj, mint a hallott. na, Az sziasztok! Én vagyok. Senki. Nem. Akkor... Én vagyok a processzorhűtő lehajgáló erkérő csávó. És itt van velem Dominik Antal. De mit hazudozó? Azaz Nudress. Én vagyok. Mint a szellő. A koponyámat suhintja. Na, Ez paródia volt, ugyanis verset költöttem a tojásra. Mi van? Hát emberek, le kell csukatni, ez nem normális. Ezt le kell csukatni. Mellesleg Dress volt. Dress volt a legjobb barátom. De ez a félre kinyírt. Bang. Meg a hátcsátod. Na, várj. Egyébként a templomba is. Kicsit szórakozós ez a... Különkiadás. Nem is külön kiadás. Mert? Élet. Pornó. És hülyéskedés. live-ban. Valamit Itt van akarok. egy höpő webcam. Egy höpő notebook. És valamit akarok mondani. Mit? Sajnálatos módon. Jó a ventilátorunk. Végre! Befújja a kendőmet, szóval jobb, ha kimegyek. Akkor csácsá. Látjátok. Ilyenek azok, akik kicsit ritkán szoktak fűteni. Mit? Sajnálom, ezt nem nézze meg, Barni, ezt a videót sértésnek szánja. De hogy légy szívadál. Kicsit ritkán szoktak fürdeni, mert zuhanyozni szoktál. Igen. Mindig. Zuhanyozni szoktam. A zuhanyzásról jut eszembe. Ki mondott olyat, hogy a kenyér zuhanyzik? De ez meg lehet, de csak akkor, hogyha zuhanyzás közben eszel kenyeret. Megkérdez. Ajman. Tudjátok mit? Egy vörös kalmánt akarok látni. Ezért a videó hol volt, hol nem, de most elbúcsúzunk. A legsajnálatosabb dolog. De nem búcsúzunk. Biztos. De komoly vagy, és meglátja a köszönjától. De mit csinálsz? Maradjon ott! Mert akkor mire? Ne hajtogass! És mi itt volt... Barni, légy színe! És mi itt voltunk, amint távozunk. Köszönj szépen! Sziasztok! Ciao, ciao!